Jó estét kívánok, kedves nézőink! A Makói Városi Televízió hétfő esti híradóját látják, köszöntöm Önöket! Jöjjenek legfontosabb híreink! Nincs hiány a költségvetésben. Újabb intézkedések a koronavírus ellen. Teltházas tavaszköszöntő ünnepség a Hagymaházban. Március 4-én Makóváros képviselőtestülete elfogadta a város költségvetését azzal, hogy szeptember 30-ig felfüggesztik bizonyos nem kötelező juttatások kifizetését. Hogy ez mit jelent és milyen elemeket tartalmaz, valamint stabil, fenntartható és megvalósítható lesz-e a terv, erre kerestük a választ Hírháttér magazinunkban, melynek vendégei Farkas Éva Erzsébet polgármester és Vargáné Török Ágnes pénzügyi irodavezető voltak. A polgármester elmondta, hogy Lázár János február 26-ai ülésen tett javaslatait, a képviselők többsége megfogadta, miszerint a kevesebb adóbevétel miatt a nem kötelező feladatokra és az önként vállalt kötelezettségekre csak azt követően lehessen költeni, ha megérkeznek a város számlájára a bevételek. Kiemelte, hogy arra külön ügyeltek, hogy a felfüggesztés ne vonatkozzon az egészségügyi jellegű kiadásokra, így a Kálvin rendelő építésére, a gyógyszertámogatásokra, a szülészet és a mentők támogatására, valamint a bárányhimlő elleni oltás finanszírozására. Hozzátette, hogy Makó fejlődése azonban nem állhat meg, ezért is kellett jól átgondolni a tervet. Mindvégig az volt a legfontosabb szempont számunkra a költségvetés összeállításánál, hogy egy stabil és fenntartható költségvetést állítsunk össze. Ez nem csak az idei évre vonatkozóan volt így, hanem a korábbi években is erre törekedtünk, hogy mind a bevételi, mind a kiadási oldalon egy stabil költségvetés álljon rendelkezésre, hogy mindazon fejlesztéseket, amelyeket megkezdtünk, vagy amelyek folyamatban vannak, illetve most fognak még a közbeszerzési eljárások lezárását követően indulni, ezek megfelelően és stabilan tudjanak megvalósulni. Ezeket a költségvetésünk, amely mintegy 5 milliárd 400 millió forintos költségvetési keretből áll össze az idei évben, ezeket a fejlesztéseket részleteiben tartalmazza a költségvetés, tehát maguk a fejlesztések, a város működése, a nélkülözhetetlen városi üzemeltetési, illetve kötelező feladatellátások optimálisan vannak biztosítva az idei évi költségvetésünkben. A pénzügyi iroda vezetőjét arról kérdeztük, mit jelent az, hogy az idei büdzsé mínusz 2 milliárd 301 millió forintos működési költségvetési egyenleggel lett elfogadva, és hogyan lehetséges az, hogy a végszámok nem mutatnak mégsem hiányt. Vagy hiánnyal nem lehet költségvetést tervezni. Ez törvényi előírás. Törvényi előírás. Egy esetben lehetne, hogyha az önkormányzat fejlesztési célú hitelt venne föl, de ez látszik ugye az előterjesztésből és most már a elfogadott rendeletből, hogy erről szó nincs. Belső finanszírozással oldjuk meg a működésnél keletkező technikai hiányt. Fontos kiemelni, hogy ez a hiány egy nem valós hiány, ez egy technikai hiány. A bevételek nem egyszerre kerülnek az önkormányzat számlájára, ezek folyamatosan érkeznek. A polgármester beszélt arról is, hogy a képviselőtestületnek a mostani év elejéig egy elemi költségvetést kellett elfogadnia, majd ezt követően április 30-áig a zárszámadásig lesz látható, hogy melyek azok az összegek, amelyek állami támogatásként beérkezhetnek, illetve szeptember 15-éig az, hogy mekkora adóbevételekkel tudnak kalkulálni. Mivel ez most még nem egyértelmű, ezért is született meg a nem kötelező feladatok kifizetésére vonatkozó szeptember 30-ai halasztás. Szóba került az is, hogy az ellenzék részéről Mucsi Tamás a tervezettel nem ért egyet, és a hiány pótlására többek mellett javasolta, hogy Farkas Éva Erzsébet mondjon le kafetériájáról, mire a polgármester elmondta, hogy az elmúlt években minden alkalommal megtette ezt, de neki is lenne egy ötlete arra vonatkozóan, hogy a DK képviselője hogyan jótékonykodhatna. A beszélgetés végén pedig kijelentette, hogy a város költségvetése nem csak szerinte, hanem számos szakember véleménye szerint stabil és fenntartható. Hírextránkat holnapi híradónk után nézhetik meg.
Számos intézkedést vezetett már be hazánkban a nemrégiben létrejött operatív törzs, aminek feladata, hogy a koronavírus terjedése a lakosság körében megelőzhető legyen. Éppen ezért az elmúlt napokban, hogy ne alakulhasson ki csoportos fertőzés, a többi mellett látogatási tilalmat rendeltek el. Mint arról már korábban beszámoltunk, tavaly év végén egy újfajta koronavírust azonosítottak Kínában, Wuhan városában, mely azóta a föld egyre több pontjára terjedt már át. Lázza a köhögéssel, légszomjjal, izomfájdalommal jár, súlyosabb esetben tüdőgyulladást, légzési, illetve szervi elégtelenséget okozhat. A hétfő délelőtti adatok szerint több mint 110 ezer fertőzöttről beszélhetünk világszinten, ebből mintegy 61 ezeren gyógyultak már fel. Az elhalálozások száma meghaladja a 3800 főt. Európában, Észak-Olaszországban, Lombardiát és további területeket helyeztek már vesztegzár alá, azonban a kontinens más országaiban is növekedett a regisztráltak száma. A lakosság védelmének érdekében hazánkban a közelmúltban létrejött egy operatív törzs, mely folyamatosan ülésezik. Fő céljuk, hogy itthon ne alakuljanak ki gócpontok, ne legyenek csoportosan megfertőzöttek. Épp ezért az országos tiszti főorvos Müller Cecília valamennyi fekvőbeteg ellátó és bentlakásos szociális szolgáltatást nyújtó intézményben látogatási tilalmat rendelt el. Az intézkedés visszavonásig érvényes. A vírus cseppfertőzéssel terjed, ezért fontos az alapvető higiéniai szabályok betartása. Erre hívja fel az országos mentőszolgálat szóvivője Györfi Pál is a figyelmet. A videó a Facebookos honlapjukon is elérhető. Mosson gyakran kezet szappanos vízzel vagy fertőtlenítővel. Tüsszentés vagy köhögés esetén használjon papírzsebkendőt, és azt azonnal dobja ki a szemetesbe. Lázas beteggel lehetőség szerint kerülje a közvetlen érintkezést. A megszokott érintkezési formákat, így a puszit vagy kézfogást érdemes mellőzni. Lázzal járó betegség esetén telefonon jelentkezzen orvosánál. A szakember az egyik országos csatornán adott interjújában arról is beszámolt, hogy növelték azon mentőautók számát minden megyében és a fővárosban egyaránt, melyekkel a fertőzött gyanús személyeket tudják a kórházba szállítani. A Magyar Külügyminisztérium arra kéri a lakosságot, hogy mivel járványról van szó, aki más országba kíván utazni, az mindenképpen regisztráljon előtte a konzuliszolgálat.kormány.hu oldalon. Mindemellett arra hívták fel az egészségügyi dolgozók figyelmét, hogy amennyiben lehet saját maguk és az egészségügyi ellátás biztosításának érdekében ne hagyják el Magyarországot. Hazánkban jelenleg 9 fertőzöttet látnak el Budapesten és Debrecenben, valamint 67-en vannak karanténban. Naprakész információkat a koronavírus.gov.hu, illetve a kormány.hu weboldalakon is találhatnak, továbbá az alábbi zöld számokat díjmentesen lehet tárcsázni probléma esetén. Az egy szál harangvirág produkcióval örvendeztette meg a makói hölgyeket Bozsó József, Sövegjáró Áron és Páncél Klaudia színművészek, valamint a Turai Ida színház táncosai. Többek között operett és musical slágerek csendültek fel március 8-án a Nemzetközi Nőnap alkalmából. Nagy érdeklődés övezte a tavasz köszöntő ünnepséget, amelyet a hagyományokhoz híven Makóváros önkormányzata évről évre megrendez a hölgyek tiszteletére. Az eseménynek idén is a Hagymaház adott otthont, amelyen vendégszínművészek léptek színpadra. Mint kiderült, az Egy szál harangvirág című produkciót ezen a jeles alkalmon először énekelték együtt a fellépők számos más földbe mászó dallal. Például Szécsi Páltól operettet. Tehát az operett mindig a hölgyekről, szerelemről szól, és mindig főleg a hölgyeknek szólnak ezek a dalok. Ma őről álmodtam például, meg Kicsike vigyázzon, egyszer nagymama lesz. Szóval, tehát lényegében az operett az olyan, hogy lényegében mindig a hölgyeknek tudunk belőle énekelni, és a hölgyekről ez a fontos természetesen. Úgyhogy ezúton is minden hölgynek boldog nőnapot kívánok, és hát minden férfinak ajánlom, hogy tessék megünnepelni a nőnapot illő módon. Kicsike, vigyázzon, egyszer nagymama lesz, nagymama lesz, nagymama lesz. A kis unokákkal, jaj, de sok baja lesz, sok baja lesz, oh yes. A résztvevő hölgyek arcára mosolyt csaltak a művészek, hiszen humorban gazdag előadásban volt részük. Az ismert sanzonokat és slágereket a nézőtéren ülők örömmel énekelték, és vastapssal hálálták meg. Ez felejthetetlen volt, ez csodálatosan szép volt. Nagyon örülünk neki, nagyon-nagyon örülünk, köszönjük szépen. Nekem is nagyon tetszett az ember, a férfi, amikor
Viccel, nagyon jó volt. Szóval nagyon. Gyűlünk hónap is. Gyűlünk, ha lehetne. Legközelebb van, gyűlünk jövőre, meg még 10 év múlva is gyűlünk. Nagyon kellemes este volt, jó kis kikapcsolódás. Művészek, énekesek is jók voltak, velük együtt énekeltünk. Köszönjük szépen ezt az estét! Hosszabb összeállításunkat Csütörtöki Társalgó című színes kulturális magazinunkban tekinthetik meg. Legyen a horvát kertben Budán, szombaton este 7:30 után. Idén is több korcsoport számára hirdették meg a Látta de már a zenét című rajzpályázatot. Szentpéteri Csilla zongora művész közel 20 szerzeményére várják a kreatív alkotásokat március 27-ig. Az elmúlt 2 év nagy sikere után idén is meghirdette Szentpéteri Csilla zongora művész zeneszerző és Nadobán Zsuzsanna pedagógus a rajzfelhívást. Mint kiderült, már Csongrád, Békés, Bács-Kiskun, Jász-Nagykun, Szolnok megyére is kiterjesztették a kezdeményezést. 6-tól 18 éves korig jelentkezhetnek az alap- és középfokú művészeti iskolákból, a normál általános és középiskolákból, valamint a speciális szakiskolákból is. Több lehetőség közül választhatnak témát a fiatalok. Én szerintem mindegyik nagyon-nagyon izgalmas, kezdve a környezetvédelem, aztán a hit, család, szeretet, akkor a barátaim, az állatok, üveghajó, mesehajó, itt ugye arra vagyok kíváncsi, hogy milyen a fantáziavilága a diákoknak. Aztán a pusztító tűz, pusztító vihar, az nagyon fontos az én zenei világomban is. Itt most elsősorban az ausztráliai tüzekre gondoltam. Ugye itt most az elmúlt hónapoknak ez volt a legszörnyűbb tematikája, valamint a pusztító viharok. Aztán van az Atlantisza, vagy a titokzatos mélység. Nem hagytam ki a szerelem kategóriát. Hozzátette, azt tapasztalta, hogy a szerelem témaköre már általános iskola 4. osztályában foglalkoztatja a diákokat, azonban nem nyílnak meg és nem beszélnek róla, ellenben a képzőművészeten keresztül jobban kibontakozhatnak. Az említettek mellett még a tánc, a remény, a reménytelenség és a Trianon kapcsán is alkothatnak. Továbbá a zongora művész fontos technikai információkra is kitért, amely része a pályázatnak. Pályamunkák hátoldalára rá kell írni nevet, osztályt, rajzcíme, zenemű címe, iskola neve, felkészítő tanárneve, lakcím, valamint telefonszám. Beérkezési határidő az 2020, március 27 éjfél. Az 5 főből álló szakmai zsűri korcsoportonként válogatja ki a pályamunkákból a legjobbakat, amelyeket április 25-én 11 órától ünnepélyes keretek között hirdetnek majd ki a Glorious Figadóban. Forradalmi hévvel indul útjára a Mozaik Múzeum Tóra Rócsó országos rendezvénysorozat, melynek első állomása a Makói József Attila Múzeum lesz. A Makói Levéltár és a Városi Könyvtár március 12-én reggel 9 órától számos izgalmas programmal készül. A Mozaik Múzeum Túra program 2014-ben indult útjára azzal a céllal, hogy megszólítsa a múzeumok potenciális közönségét, ezen belül is leginkább a jövő látogatóit, vagyis a fiatal korosztályt. Emellett elkívánja érni azt a réteget is, amely már eleve a kulturális intézmények közönségét képzi. Ezeknek a célkitűzéseknek az eléréséhez számos programot valósítottak már meg. Többek között családi rendezvényeket szerveztek, iskolákba látogattak el, pontgyűjtő applikációt hoztak létre, valamint egy könyvsorozatot is elindítottak. 2014-ben az első kötetünkben még 300 múzeumot, illetve kiállítóhelyet mutattunk be. 2015-ben már 3 további kiadványt is ki tudtunk adni. Egyrésztről 500 múzeumot mutatunk be a következő kötetünkben, de ez már nem csak Magyarország, hanem Kárpát-medence teljes területén. Így a 410 hazai mellett 90 határon túli magyar vonatkozású gyűjteménnyel rendelkező múzeumot is be tudtunk mutatni. Évente 4-6 kimondottan sikeres intézmény kerül egy-egy rócsó állomásaként megszólításra. Dr. Kemecsi Lajos, a Néprajzi Múzeum főigazgatója elmondta, a Makói intézmény évek óta meghatározó a méretéhez, a település jellegéhez, adottságaihoz mérten. Továbbá sikeresnek ítéli meg a múzeumi szakma a városban zajló eseményeket. Elengedhetetlenül fontossá válik a helyi értékek, a helyi identitás, az a helyben megőrzött és fölismert értékteremtő tevékenységnek a hivatott műhelyeként
a múzeumok működése. És ez az a munka, ez az a vállalás, amit itt Makón kiválóan folytattak eddig is, és abban bízom, hogy ez így lesz ezután is, ezért is szeretnénk a Mozaik Múzeum túrával felhívni erre a figyelmet. Méltón a Mozaik Múzeum túra névhez az idén is több állomásos helyen zajló foglalkozással, valamint gyalog és kerékpár túrával is várják az érdeklődőket csütörtökön. A délelőtt folyamán a Signumban a gyerekek az 1848-49-es forradalom és szabadságharc hőseivel ismerkedhetnek meg. A makói levéltárban Damjanich János és felesége Csernovics Emília házasságáról hallhatnak történeteket. Délután pedig a múzeumé lesz a főszerep. 48-as kávéházat tartunk, ahol stencilgéppel a 12 pontot ki lehet nyomtatni, történelmi játszóház, kézműves foglalkozás várja a gyerekeket, kokárdát, csákot, pártát készítünk, és 48-as korabeli ruhákat lehet tervezni. Végezetül 17 órai kezdett el dr. Süli Attila történész tart ismeretterjesztő előadást 1949. március 15 az első évforduló ünnepségei címmel. Közel 150 gyermek pattogtatta lelkesen a szivacs kézilabdát az Erdei János Városi Sportcsarnokban a hétvégén. A makói kézilabdaklub szervezésében rétlelő sporteseményen helyi és térségi csapatok egyaránt képviseltették magukat. Nyílt edzéseket tartanak, illetve az iskolákban is népszerűsítik a kézilabda sportágat a makói KC képviselői. Fontosnak tartják, hogy a következő generáció tagja is megtapasztalják a mozgás adta pozitívumokat. Ezért nagy hangsúlyt fektetnek arra, hogy már egészen fiatal korban bevonják a gyermekeket ebbe a tevékenységbe. Mindezt játékos formában kívánják véghez vinni. A Magyar Kézilabda Szövetség kisiskolás bajnoksága is pont ezt a célt szolgálja. Makón ennek keretében több mint 20 csapat lépett a pályára. A gólokat nem számolták, az élményszerzés volt a lényeg, így ösztönözve a kisebbeket. Látjuk azt, hogy jönnek a gyerekek, várják, ezeket a fordulókat is várják, mert az fejbe tartják, számon tartják, a szülők részvétele is fontos. Készülnek rá. Ugye mindig előre 2-3 héttel tudjuk a fordulóknak a helyszínét, időpontját. Már szerveződik a családi programok, a szülők kísérik a gyerekeket. Nagyszülő, nagymama, apuka, anyuka, testvér, rokon, mindenki ott van, és akkor buzítják, mint lehet hallani a háttérben. A gyermekek korára tekintettel a sporták könnyebb, biztonságosabb és fokozatosabb elsajátítása érdekében a labdaszivacsból készül. Három mezőnyjátékos, valamint egy kapus alkot egy csapatot. A pálya és a kapu mérete is kisebb, mint a rendes kézilabdánál, azonban a szabályok változatlanok. A szombati mérkőzéseken a lelkesedésből nem volt hiány, fiúk és lányok egyaránt szépen helytálltak. Arra kellett figyelni, hogy a hatoson be ne lépjünk, és ha sokat lépünk, akkor a másik csapatnak szabad dobás volt. Vidám volt a hangulat, a védekezésre kellett figyelni, de nem volt semmi nehéz közben. Elsős óta kézilabdázok, és azt szeretem abban, hogy mindig gólt lövök. A Magyar Kézilabda Szövetség kezdeményezésére a fiatalságnak ezúttal újdonsággal is készültek a makói klubedzői. Két pályán ugye folyik a mérkőzés, és abban a holt időben, amikor a játékosok nem játszanak, különböző képességfejlesztésű játékokat 5 darab segítővel gyakoroltatunk velük, játszanak. Labdavezetések vannak, rengeteg labdavezetés, üres területekben mozgások vannak, kapuralövések vannak, és nyilván azért, mert ezek ugye felkészítenek a kézilabdára, mind a mérkőzésre, mind az edzéseken, hogy miket csinálnak. Az elkövetkezendő időszakot is számos edzést tarkítja majd, újabb megmérettetések várnak a játékosokra. A közeljövőben például egy tavaszi kistérségi kupára kerül majd sor az Erdei János Városi Sportcsarnokban. Lássuk legfontosabb híreinket még egyszer röviden. Nincs hiány a költségvetésben. Újabb intézkedések a koronavírus ellen. Teltházas tavaszköszöntő ünnepség a Hagymaházban.
Kedves nézőink, ne feledjék el, ha lemaradtak a híradóról, anyagainkat megtekinthetik a VTV Makói YouTube csatornáján, vagy látogassanak el a Facebookos közösségi oldalunkra, illetve weboldalunkra, a www.makotv.hu-ra, ahol megtalálják és visszanézhetik híreinket. Híradónk után megmutatjuk a holnapi időjárást, majd heti reakció című rovatunkkal jelentkezünk. Később műsorra tűztük a Ki szívét osztja szét című jótékonysági gálát, valamint a Galamb József mezőgazdasági szakgimnázium és szakközépiskola szalagavató ünnepségének összefoglalóját. Kedves nézőink, ez volt a hétfő esti híradó. Legközelebb holnap jelentkezünk ismét friss hírekkel, tartsanak velünk akkor is. Én már a búcsúzom önöktől, kellemes estét kívánok, viszontlátásra!